Sziasztok, a Balatonon vagyunk, és éppen próbáltam magamnak egy picit emberi kinézetet varázsolni, de nem nagyon sikerült. A reggelt azt egy futással indítottuk Csabival. Egy ilyen családi összejövetelen vagyunk, hogyha követtek egy ideje, akkor már találkozhattatok ilyen tartalommal. Május vége felé, pünköstkor mindig el szoktunk jönni a Balatonra, és megünnepeljük az unokahöcsém és unokahúgom születésnapját, és ez már egy ilyen hagyomány nálunk egyébként. Úgyhogy ez idén sem volt másképp, és bevallom őszintén, hogy rettenetesen vártam ezt az alkalmat, mert bár tavaly is jöttünk, de Jakab akkor még csak 3,5 hónapos volt, és most már ugye 1 éves és 3,5 hónapos, úgyhogy most már sokkal több minden érdekli, és sokkal nyitottabb a világra, és sokkal érdekesebb vele minden. Meg hát ugye régen találkoztunk már az uncsi tesómékkal, úgyhogy nagyon izgatott voltam. 9 kilométert futottunk, most gyorsan így bele is csapok a közepébe, mert egyébként rohannunk kell ebédelni. Nem vagyok annyira a toppon, bár ezt nem írja le jól az, hogy 9 kilométert tudtam futni, mert tök jól ment, annak ellenére, hogy tényleg nem vagyok a toppon. Most egy másik szálláson foglaltam magunknak helyet, mert sokkal olcsóbb volt, mint ahova egyébként szoktunk menni, és lecsaptam rá, gondoltam, hogy biztosan jó lesz, egyébként jó is, nincsen vele semmi probléma, de hát ugye tudjátok, hogyha itt vagytok, már néhány videóval ezelőtt beszámoltam róla, hogy a szülés óta van egy alvászavarom, és hát ugye alapvetően az ember, hogyha egy új helyre kerül, és mondjuk nem annyira iszonyatosan jó alvó, hogy tényleg lerakják valahova és alszik is, akkor ez meg tudja zavarni az új hangok, az új szagok, minden. És hát ezt egy alvászavarral ez még sokkal jobban igaz, szóval nem aludtam túl jól. Szerencsére a fiúk jól aludtak, és ennek nagyon örülök, mert tényleg ez most így fontosabb számomra. Miután már több mint 1 éve benne vagyok ebben, így igazándiból nem is volt meglepő, hogy nem lesz annyira jó éjszakán, szóval valahol számítottam rá, de azért reménykedtem benne, hogy mégiscsak fog sikerülni aludni egy keveset. Hát valamennyit biztosan sikerült, de összességében csapnivaló egy éjszaka volt, úgyhogy nem vagyok annyira energikus, és ilyenkor mindig azért egy kicsit, feszültebb vagyok, egy picit kimerültebb vagyok értelemszerűen, de hát már hozzászoktam. Úgyhogy igazából nem is szeretnék ezen panaszkodni, mert ettől sokkal nagyobb problémák vannak a világon, és nem szeretném állandóan erre helyezni a fókuszt, csak így picit ilyen hátteret adtam így az utazásunkhoz, meg így az első naphoz. Szóval inkább a jóra szeretnék fókuszálni. Tavaly nem készítettem YouTube videót, és megbántam, de most úgy voltam vele, hogy jó lenne ezt megörökíteni. Viszont mindig dilemmában vagyok, mikor ilyen családi összejövetel van, mert nálam általában senki nem szokott látszódni így arccal, vagy teljes valójában a videóimon, meg a hangok se szoktak nagyon hallatszódni, úgyhogy ilyenkor nyilván mindig bajban vagyok, hogy vajon milyen érdemi videót tudnék nektek készíteni. Olyan szempontból szeretnék most videózni, vagy így inkább nem is tudom, tehát afelé a téma felé terelném ezt a dolgot, hogy milyen kisgyerekkel utazni. És innen folytatjuk. Ha elaludt. Majd én akkor, hogyha elaludt. Balatonparton ejtőzünk egy kicsit így az ebéd után, és annyira szeretem ilyenkor a Balatont, amikor még nincsenek nyitva a strandok, és még egy kicsit azért hűvösebb van, bár egyébként nagyon-nagyon strandidő van, de a Balaton nyilvánvalóan elég hideg még, egyébként Csabi éppen most megy be a vízbe. Kicsit beállítottam így a kamerát, mert úgy látom, hogy talán 1 fokkal jobb így. Szóval a mai videóban elsősorban azokhoz szólnék, akik hozzám hasonlóan elég parásak, hogyha utazásról van szó. Mi nem vagyunk rutinos utazók, és hogyha jobban belegondolok, akkor legutoljára ilyen hosszú útra
Balatonra. Legutoljára tavaly nyáron jöttünk Jakabbal, aki akkor fél éves volt, és a fél éves Jakab összesen hasonlítható az 1 év, 3-4 hónapos Jakabbal. Teljesen másképpen kell utazást szervezni, teljesen másképpen kell az útra készülni, teljesen másképp kell pakolni például, és annyira szeretném azt mondani, hogy én ebben jó vagyok, és ebben lazák vagyunk, mert én egyáltalán nem vagyok laza. Mert hogy teljesen rá vagyok feszülve a gyereknek az otthoni napirendjére, teljesen rá vagyok feszülve arra, hogy megpróbáljuk tartani a napirendet, és most ettől teljesen nem tudok elvonatkoztatni, pedig megígértem magamnak, mielőtt elindultunk, hogy lazábban fogom kezelni, és hogy majd alkalmazkodunk a helyzethez. Jaj, remászott egy hangya a kamerára. De igen, én egy balatoni nyaraláson is képes vagyok befeszülni. Nyilván azért próbál az ember ezen felülkerekedni, és most én is éppen ezt teszem, és azért is döntöttem úgy reggel futás közben, hogy na, én már pedig vlogolni fogok, mert reggel úgy keltem, hogy na jó, azt hagyjuk az egészet, mert nem lesz erre energiám és kapacitásom se, és egyébként se tudok képeket csinálni, stb. De hogy futottam, tökre átrendeződtek a gondolataim, kicsit kitisztult a fejem, és arra jutottam, hogy de beszélgessünk erről, mert ez is egy fontos téma. Mert az is egy borzasztó fontos téma, hogy azok az anyák, akik hozzám hasonlóan iszonyúan szeretik a napirendet, iszonyúan szeretik a kiszámíthatóságot, azt, hogy mi után jön, hogy tudom, hogy ekkor elmegyünk, ott azt csináljuk, utána hazamegyünk, akkor aludni fog, eddig fog aludni, szóval, hogy értitek, hogy én nagyon-nagyon nehezen tudok gyereknevelésben is spontán lenni, és bizony az ilyen típusú embereknek egy nyaralás az nem egyszerű. Nem egyszerű úgy jelen lenni, hogy 100%-ig tud élvezni a dolgot, ebben érdemes fejlődnöm, és évek óta dolgozok is rajta. Na jó, most hát tényleg nagyon hosszú voltam, és ami most már kifele jön a vízből, elindulunk visszafelé, remélem, hogy Jakab még alszik. Jó, igyekszem nem ráparázni, igazatok van. De remélem tényleg, hogy még alszik, és aztán utána pedig kezdődik a buli. Let's take it back a few good years to when the world was ending. Let's take it back to me and you. You called me up and said that you just got your driver's license, and that there's nothing we can do. Running every light past the city of Pasadena, at Cecilia on the radio. Boldog születésnapot. And I wonder, I wanna know if life gets any better. Pretend like it's rain and talk about the weather. Play the tape when we were stupid kids, middle fingers up. I wanna know where those days go. Délután 3 óra van, és most van lehetőségem egy picit bejelentkezni. Szóval a tegnapi születésnap nagyon jól telt, nagyon örültek a gyerekek az ajándékoknak, nagyon jót játszottak együtt, és tényleg megint tök jó volt a családdal együtt időt tölteni, és még így a utazással kapcsolatban, vagy hát azzal kapcsolatban, hogy milyen úgy utazni, hogy alapvetően egy szorongó ember vagyok. Azzal kapcsolatban még egy dolgot szerettem volna elmondani azoknak jó tanácsként, akik hasonlóak, mint én, hogy legyetek türelmesek magatokhoz, mert az mindig meghozza a gyümölcsét. Ez tapasztalat nekem, mert nagyon sokszor van az, hogyha van, nézem a képet, mert annyira jó idő van, és annyira ég a kép mindenhol, hogy soha nem tudok normális
normális felvételt készíteni. Na, szóval, hogy csak annyit szerettem volna mondani, hogy sokszor estem én is régebben abba a hibába, hogyha volt a nyaraláson egy-egy rosszabb nap, vagy rosszabb éjszaka, akkor így erre teljesen ráfeszültem, hogy most akkor az egész nyaralás, amire tök sokat készültünk, és tökre vártuk, ez most tönkrement az egész. De ez általában nem így van, szóval, hogy alapvetően, hogyha egy picit így megszokom a környezetet, megszokom a szállást, akkor utána a következő nap általában mindig sokkal jobb szokott lenni, és ez most is beigazolódott, mert sokkal jobban telt az éjszakánk, sokkal jobban aludtam, a fiúk ugyanannyira jól aludtak, mint tegnap, és nekem is sikerült, úgyhogy nagyon-nagyon boldog voltam reggel, hogy sikerült egy picit pihennem, és ma is már tök sok mindent csináltunk. Most megint az van, hogy Jakab bent alszik, és anya vigyáz rá, mi meg Csabival kijöttünk a partra, és a délutáni program pedig az lesz, hogy elmegyünk hajókázni. Meglátjuk, hogy sikerül. Egy picit necces az időpont, mert 6 órakor indul egy ilyen sétahajó, ami 1 órás, az azt jelenti, hogy ugye 7-re érnénk vissza a kikötőbe, és hát ilyen fél hét körül Jakab már vacsorázni szokott, de megpróbálom lazán kezelni a napirendet. Bízom benne, hogy most délután jól alszik, jót fog aludni, nagyon remélem, és akkor talán nem lesz probléma, hogy kibírja a dolgokat. Úgyhogy még ennyit szerettem volna hozzáfűzni ehhez a utazásos sztorihoz. Nem tudom egyébként, hogy mennyire fog így célba érni. Igazából nem nagyon látok ilyesmiről tartalmat soha, hanem inkább mindig csak olyasmi tartalmakat látok, hogy utazni mennyire király, és utazni mennyire felhőtlen dolog, pedig szerintem tényleg sokan vannak, akiknek ez feszültséget és aggodalmakat generál, és nyilvánvalóan ez azért van, mert én is szeretném, hogyha az ilyen utazások és ezek a ritka pillanatok, mert sajnos nem tehetjük meg, hogy az évben nagyon sokszor elutazzunk és nagyon sokat üdüljünk, mint ahogy szerintem az átlagemberek nem igazán tehetik ezt meg, és ezért nyilvánvalóan izgatott vagyok az ilyen alkalmak előtt, hogy jól sikerüljön, hogy minden flottul menjen, de igazándiból akkor is jól tud sikerülni minden, hogyha valami nem jól sikerül. Szóval akkor is lehet egy nyaralás és egy kiruccanás tökéletes, hogyha nem minden tökéletes. Nem tudom, értitek-e, vagy hogy van ennek valami értelme, vagy már megsütött egy kicsit a nap, de a lényeg, hogy még ennyit szerettem volna hozzáfűzni. Itt vagyok. Már tegnap hazaértünk, és én ma pedig már legalább vagy 3-szor leizzadtam, de eszembe jutott, hogy elfelejtettem elköszönni a videó végén, úgyhogy még gyorsan, mielőtt belevetném magam a teendőkbe, mert Jakab éppen alszik, szeretnék elköszönni tőletek. Ugye tegnap jöttünk haza, és a hazafele utunk az még simább volt, mint az odafele utunk, úgyhogy nagyon elégedettek voltunk, nem volt dugó sem, meg semmi, úgyhogy teljesen jó volt, és hazafelé még beugrottunk Mezőkövesdre, haza egy kicsit, hoztunk egy csomó cseresznyét, úgyhogy most az egyik tervem, hogy azt elkezdem feldolgozni. Egyébként ez a kis kiruccanás szerintem nagyon-nagyon jó volt, így nyár előtt egy pici bemelegítés, mert nyaralni is tervezünk majd menni, és egy kicsit így kipróbáltuk, hogy mégis mi az, amit Jakab bír. Már így ennyi idősen és kicsit sikerült kitapasztalni, hogy utazás szempontjából mi az, ami nekünk a legkényelmesebb, úgyhogy én ennek nagyon örülök, és tényleg az első éjszakát leszámítva igazándiból semmi probléma nem volt ezzel a balatoni kis előnyaralással, az idő az fantasztikusan jó volt, a családdal nagyon-nagyon jó volt lenni, úgyhogy végül is, hogyha van valaki, aki hasonló utazó, mint én, annak is azt tudom javasolni, amit saját magamnak is mindig szoktam, hogy oké, nem baj, egy picit feszült vagyok, egy picit szorongok, de akkor is jó lesz. Úgyhogy köszönöm nektek, hogy megnéztétek ezt a videót, és remélem, hogy hamarosan találkozunk. Sziasztok!